Sziasztok! Ha kíváncsiak vagytok a világ egyik legszebb szigetére, akkor gyertek ma velünk! Elindultunk ma is, hogy felfedezzük a világot. Itt vagyunk a Lago Maggiore mellett, és már naplemente van, mivel később tudtunk elindulni. Hát azért, mert ugye ma meg holnap szabadnapunk van, és a kicsikén beavatkozást kellett végrehajtani, ki kellett cserélni az olajat, illetve a hátsó fékbetéteket is gyorsan megcsináltam, hiszen annyit megyünk itt a különböző hágókon, hogy hát akarva, akaratlanul is, de elkapott, de mi nem bánjuk, hiszen annyi élménnyel gazdagodunk ebbe a gyönyörű országba, hogy az elmondhatatlan. Szállást még nem foglaltunk, de megálltunk a tó mellett, hogy most rápillantsunk az elmentett szállásokra, hát ha lejjebb mentek az árak. Úgy terveztük, hogy Stresa környékén fogunk megszállni, és akkor onnan fogunk elindulni holnap. 3 darab hotel maradt, ezek közül kell most már kiválasztani, hogy melyik a legjobb. Azt hiszem, hogy sikerült kiválasztani a szállást. Hotel Alpi, vagy micsoda? Aha, Hotel Alpi, nem olcsó, de legalább kilátással van a tóra a szoba. Most ez van. Mi mondjuk most csak azt számít, hogy jól érezzük magunkat. Last minute. Igen. Hát most ez nem a olcsó last minute, de nekünk mondom azt számít, hogy jól érezzük magunkat, és nem érdekel. Drive a faster car, lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Na gyere, pakoljunk ki, megérkeztünk ide az Alpi Hotelba. Mutasd az utat! Na látod, hova hoztalak? Látod, hova hoztalak? Itt nincs dohos szag, nem úgy, mint amit először kiválasztottál. Hazudik, mert amúgy itt frissen meszelt falak vannak. A 3. emeleten kaptunk szobát, úgyhogy nagyon jó a kilátásunk. Ugye ott vannak szembe a szigetek, holnap majd el fogunk oda menni, és itt parkol lent az autó, úgyhogy ha bármi történik, mikor itt vagyunk természetesen, akkor látjuk. Ha meg alszunk, akkor természetesen nem látjuk, hogy mi történik. Vagy azt is csinálhatjuk, hogy te lent alszol az autónál, és folyamatosan tudod figyelni. Vagy azt is csinálhatjuk, hogy te itt kint alszol az erkélyen. Nagyon kedvesek voltak a recepció, mert kaptunk különböző prospektusokat, például kaptunk egy papírt, hogy hogy kell majd átmennünk a szigetre, hogy mind a 3 szigetet is meg tudjuk majd nézni, aztán egy étterembe is kaptunk papírt, aztán van egy ilyen fény show este, erre is kaptunk papírt, hogy ezt is majd meg tudjuk nézni, úgyhogy tele vagyunk programokkal. Ez pedig a szállás, frissen van messzelve, igaz? Frissen van messzelve, azt mondtad. Jól van, nagyon jó. Szóval egyszerű. És azt mondtad, hogy ilyen fura űrvécé van. Ez mi? Nagyon érdekes az a WC. De mint hogyha egy ilyen centrifuga lenne. Szerzett poharakat, hozott pezsgőt otthonról, egy ilyen minit, mert ő szerinte ünneplésre mindig van alkalom. És most pedig kinyitja a kis pezsgőskét.
Most fröcsköltjük szét. Ne! Jó, ez most csak egy ilyen kis üvegecske. Hoppá! Na mi ez? Mit hoztál? Laurent Perrier. Na egészség! Csin-csin! Nézd, mit hoztam. Te is látod, amit én? Tamás, úgy jöttünk el, hogy direkt megetettelek. Jó, de egy pizzára mindig éhes az ember. Nézd meg! Ugye amikor kimondja így a nevem, akkor mindig olyan mérges rám. Egyébként meg elmondtam már neked, hogy nem a hivatalba vagyunk. Van rendes nevem. Nem kell mindig anyakönyvvezetőként viselkedned. Most már nem ott fönt vagyunk, hanem itt vagyunk lent, és bemegyünk a parkba. Azt mondták, hogy a szállodának van itt lent egy ilyen kis strandja, illetve egy bárja, de ma sajnos a rossz idő miatt, meg a szünnap miatt zárva volt, de holnap nyitva lesz. Na, lehet kakiltatni a kutyát, lehet sétáltatni, pórázon a kutyát, de a lilium tiprás az tilos ebben a parkban. Az a baj, hogy itt nem lehet lent átmenni, csak itt le kell bukfencezni a lejtőn, úgy lehet lemenni a partra, úgyhogy most visszamegyünk, ott azon a gyönyörű szép Muskátlis hídon átmegyünk, és akkor ott vagyunk a belvárosba. Amúgy, hogyha nem mondtuk volna, akkor Bavénóba vagyunk jelenleg. Innen fog indulni holnap a hajónk a szigettúrára. Ide el kell majd sétálni. Körülbelül egy 5 perces séta lesz. Ugye vártatok tőlünk egy vallomást, hogy tavaly, amikor megcsináltuk ezt a Lago Maggiore-t, ezt a kört, akkor miért nem mentünk be a szigetre. Ugye válaszoltunk is, hogy majd egy ilyen különleges alkalommal fogunk bemenni. Csak ugye én személy szerint akkor szerettem volna oda bemenni, amikor már megvan a jakjogosítványom. Még egyelőre nincs meg, de már nincs messze. Szóval az a lényeg, hogy a hajós jogosítványunknak az alapját szeretném megcsinálni, illetve fogom megcsinálni. Ez az ICC plusz B kategóriás, ez Magyarországon a folyami vizekre, illetve az összes európai belvízre, illetve a tengerekre 20 tengeri mérföldig érvényes. Ugye ezt már jóval régebben nektek még említettem, hogy ez van terve, és meg szeretném megcsinálni. Most elérkeztem oda, és reméljük, hogy október közepén már a kezembe lesz a jogosítvány. Végül is úgy néz ki, hogy mégis lesz egy pizza. Hát én ezt mondtam neked, csak nem hittél nekem. Én hittem. Csak tudod, azért mértéket is kell tartani. Jól van már, ne izgulj. Amúgy annyira tetszik nekem ez, hogy itt vagyunk a Lago Maggiore partján, és nézzétek meg, hogy az emberek tényleg ezt a dolce vita életérzést élik itt is, és élvezik az életet. Jókat esznek, isznak az emberek, hallgatják a jó kis zenéket, és egyszerűen ezzel a csodás látvánnyal nem tudnak betelni. Úgy annyira kiábrándító, amikor nápolyi pizzaként hirdetnek egy pizzázót, és egy ilyen sima elektromos sütőbe sütik a pizzát. Szóval én azt szeretem, hogyha egy kemencébe sütik meg azt a pizzát, és nagyon hamar kész van, és annak az íze leírhatatlan. És most akkor visszamegyünk ott a kisközbe, ahol láttuk, hogy úgy sütik, és azt fogjuk venni. Hiába nem nápolyi, de olasz pizza, és az csak jó lehet. Igen, mert teljesen más az íze annak, mikor ugye kemencében sütünk, és teljesen más, mikor egy sütőben. Higgyétek el, ezt már kitapasztaltuk. Sütőben én is meg tudom otthon sütni a pizzát. Jó, azért az nem olyan, de Jó, de igen, értem, mit mondasz. Nagyon finom rozmaring. Nem fogjátok kitalálni, hogyha megfordul, akkor miért lesz olyan boldog? Nézd meg, szaladok a vízpartra, hogy elfogyaszthassam. Vigyázz! Te pedig megnézhessd, ahogy megeszem. Aha. 6 euró volt ugye az egyik, a másik pedig 7 valamennyi, szóval még azt sem mondhatjuk, hogy drága. Pedig itt vagyunk ugye Észak-Olaszországban, és általában ennyibe Dél-Olaszországba szoktak kerülni a pizzák. Igen. Ott mennyiért is ettük? 5 euróért ettük, vagy 4,5 a margarita pizzát? Igen, szóval inkább kijavítom magam, hogy a frekventált helyeken, és ez frekventált hely, ott szoktak drágábbak lenni, de most itt szerencsénk volt, úgyhogy
kemencés pizzát eszünk olcsón. Nézd, és oda le tudunk a legjobb helyre ülni, a vízpartra, pizzát enni. Amúgy szerintem ennél jobb nem is kell. Ott van. Tudod melyik az? Igen, az a Bella Isola. Isola Bella. Bocsássatok meg, Isola Bella. Szóval az a lényeg, hogy nekünk ennél több a boldogságnál, meg egy finom kemencés pizza nem kell. Szóval itt most leültünk és meg fogjuk enni. Megnéztük a fényjátékot, 3 számot játszottak le, különböző színek tűntek fel, közben ment a szökőkucsó, jó volt. Most pedig megyünk a hajóhoz. Én tudok most játszani itt elő Titanicosat. Az utolsó pillanatban szálltunk föl a hajóra, most megvettük rögtön a jegyet itt a helyszínen. Annyi, hogy 50 centtel drágább per jegy, per fő a jegy itt, hogyha a helyszínen veszed meg, de sajnos nekünk nincs PayPal-unk, és online csak azzal lehet kifizetni. És most meg fogjuk nézni mind a 3 szigetet. Az Isola Madre szigetre jöttünk először, ami a legnagyobb a Borromei szigetek közül. Ez a sziget híres a botanikus kertjeiről, ami az angol kertrendezés mintapéldája. Itt vagyunk a botanikus kertnek a bejáratával, jegyet kellett venni, megvettük online, hogy ne kelljen sorba állni, 68 euró volt, 34 per fő a 2 szigetre, ide erre az Isola Madre-ra és az Isola Bellára is el fogunk majd menni, és megnézzük a botanikus kertet. Rengeteg növény található ezen a szigeten, és nézzétek meg, hogy milyen vastagok, kezemmel át sem érem ezeket a bambuszokat. Hatalmas nagy, és el sem merem képzelni, hogy Japánban egy ilyen ős bambusz ültetvényre, hogyha bemennék, vagy Kínába, akkor azok milyen hatalmasak lehetnek. Szóval ez a sziget a legnagyobb és a legöregebb sziget, története egészen a 9. századig nyúlik vissza, amikor templom és temető működött itt, 1501-ben pedig a Borromeo család megszerezte ezt a szigetet. Citrusültetvényeket hozott létre, és reneszánsz stílusú palotát építtetett. A kertben pedig szubtrópusi és trópusi növényeket nézhettünk meg, amik nagyon különlegesek. És van egy lépcső is, az úgynevezett halottak lépcsője, ami a
múltra emlékeztet. Azt megfigyeltük, hogy a kerekes székesek is nyugodtan eljöhetnek ide, mert egy kis segítséggel ők is körbe tudják járni a szigetet. És most egy ilyen kis teraszos részhez értünk, ahol lehet venni igazi olasz zselátót. Abba a fém edénykébe tartják, amiről már beszéltünk nektek, hogyha olyanban árulják a zselátót, akkor az biztos, hogy nagyon finom, és az az igazi olasz. Innen pedig átlátunk a másik oldalon lévő Palanza kisvárosra. Ugye sokat beszéltünk már ezekről a szigetekről és Olaszországnak a kultúrájáról, történelméről, de a Borromeo család valahogy eddig még kimaradt, és ezt szeretnénk most pótolni. Ugye a Borromeo család az egy híres olasz nemes család, a története egészen a 13. századig nyúlik vissza Lombardiába, és azért is olyan különleges ennek a családnak a története, hiszen a családnak több nemes tagja is részt vett a politikai és az egyházi életben, a katolikus reformációban. A leghíresebb családtagja Borromeo Szent Károly, azaz Carlo Borromeo, aki a 16. században Milánónak az érseke volt, és nagy szerepet játszott a katolikus reformációnak az életében. És ők hozták létre ezeken a gyönyörű szigeteken ezeket a kastélyokat és templomokat is. Pont itt vagyunk most a papagájoknál, tehát nem csak egzotikus növények, hanem egzotikus állatok is találhatók itt a szigeten, és szabadon élő baromfiakat is látunk már. Itt vagyunk majdnem, hogy a szigetnek a közepén, itt van mellettem a palota, és mögöttem pedig a Kasmír Ciprus, aminek van egy története, 2006-ban kidőlt, és utána nagy erőkkel visszaállították a helyére, és most pedig minden oldalról ki van feszítve, hogy ez még egyszer meg ne történhessen. Ez a Kasmír Ciprus azért is olyan különleges itt ezen az anyaszigeten, mert 1862-ben ezt a hatalmas nagy fát magról ültették. És ez itt a palotának pedig a belseje. Sétálunk fel a felső emeletre. Mindenféle portrék, illetve egész alakos festett képek vannak itt a falon. Márványszobrok vannak, és itt pedig, ahogy felértünk, megnézhetjük egy emelet magasságból ezt a gyönyörű szép Ciprust is. Az előző Lago Maggiore videónkban beszéltünk nektek a Rocca di Anghieraról, ami szintén a Borromeo családé, és ott van a világ legnagyobb babagyűjteménye, na és ezekből a babákból most itt is felfedezhetünk egy párat. Hihetetlen, hogy milyen régiek lehetnek ezek. Nézd ezt a régi bölcsőt! Nézd azt az ágyat baldahinnal, azt a mindenit neki. Azért ezek a babák elég rémisztőek. Kisgyereknek odaadnád, sírna. Törve a lába. Ennek mozog a szája. Ilyen ijesztőek ezek, igen, nagyon. Szerintetek is? Minden helységet nem fogunk nektek megmutatni, de azt biztos mondhatom, hogy gyönyörű szép minden egyes szoba, illetve szeglete ennek a palotának, és fényűzőbbnél fényűzőbb módon van berendezve, és díszítve. Nézzétek meg itt is, már megyünk ki, és milyen szép képek lógnak a falon. És itt a palota mellett pedig található a Borromeo családi kápolna, ami 1858-ban épült, és a család hitét és elkötelezettségét reprezentálta ez a gyönyörű szép kápolna. Nekem nagyon tetszik, hogy ilyen sok szép virág van. Itt a fehér páva, nézzétek meg. És látszik, hogy gondozzák a kertet. Nagyon gondozzák. Nem olcsó ide átjönni, illetve bejönni a kertbe, de
Szerintem ez mindenképpen megéri, nézzetek meg, fehér pávát se láttam még, és nekem nagyon tetszik még itt a pávák mellett, hogy vannak leanderek, gyönyörű szépek, és fának vannak vágva. Nem is láttam még ilyet. Mondjuk egy valamit nagyon sajnálok, hogy az illatokat a videóban nem tudjuk nektek átadni, mert ez, amit a szigeten itt érezni, ezeket a gyönyörű, finom illatokat, ezek a gyönyörű virágokból, ez leírhatatlan. Tehát itt vagyunk most az Isola Bellán, ugye az Isola Madre szigetről jöttünk ide erre a szétszigetre ezzel a hajóval. Hogyha a Summerboss nevű céggel repültök, akkor figyeljetek oda, hogy minden órában, tehát 12, 13, 14 órában, egész órában tudtok átjönni a legnagyobb szigetről ide a szép szigetre, és innen aztán minden óra 30-kor megy tovább a hajó. Innen majd a harmadik, legkisebb szigetre fogunk menni, most pedig járjuk be ezt a szigetet, gyertek velünk! Ezt a szigetet tartják az egyik legszebbnek, nem csak Európában, hanem a világon is, de hogy miért is, azt fogjuk most nektek megmutatni. A sziget történelme az 1632-es évekre nyúlik vissza, amikor ugyanis harmadik Károly a Borromeo családból felesége tiszteletére nagy átalakításokba kezdett itt az Isola Bellán. És ugye miért is hívják szép szigetnek? Hát azért, mert a feleségét Isabella de Addának hívták, és az ő tiszteletére nevezte el így a szigetet. Egy gyönyörű, impozáns, barokk stílusú palotát és ahhoz tartozó kertet hozott itt létre ezen a sziklás szigeten. Tehát mondhatjuk azt, hogy ez a Lago Maggiore-nak és egész Európának is a gyöngyszeme. Most pedig bejöttünk a szigetnek a palotájába, ami szintén nagyon szép és impozáns belülről és kívülről is. Úristen, mennyi kép van itt! Különböző állatok vannak ide festve, és háztáji pillanatok. Igen, és nézd meg ezt a szekrényt, ez régen nagyon úgymond divatos volt. Sok helyre, sok hasznos fiókja volt, és el tudták rejteni esetleg az értékeiket is. Hát itt mindent el kell rejteni, mert itt minden értékes ebben a palotában. Különböző terek találhatóak ebben a palotában, mint a galéria, van zeneterem is, és trónterem is. A galériából átlépve a trónterembe találjuk magunkat, ami a legimpozánsabb helység itt a palotán belül. És a trónteremből nyílik a királynőnek a hálószobája. Oda ugyan nem lehet bemenni, de innen meg lehet nézni, hogy hol töltötte az éjszakáit. Pedig itt az étkező. Nézzétek meg, hogy milyen hatalmas nagy asztal és milyen különleges teríték van itt. Itt ebben a központi kupolás részben, aminek a belső tere nagyon magas, láthatjátok a szigetnek a makettjét, hogy hogy is néz ki az egész sziget. És mi most itt ebben a kupolás részben vagyunk itt legelől, és nézünk a harmadik sziget irányába. Kitaláljátok, hogy melyik teremben vagyunk. Ha nem, akkor segítek, ez a zeneterem. Ha épp nem volt iklet, hogy mit játszanak az itt található hangszereken, akkor csak kinéztek itt az ablakon, és ikletet merítettek ebből a gyönyörű kilátásból. A beszélgetésnek is megvan a külön szobája, ez a beszélgető szoba, és ezeket a bútorokat nagyon óvják, letakarták fóliával, hiszen nagyon régiek és nagyon értékesek is. Ez pedig itt a Grotto Apartman, ami az egyik legkülönlegesebb szoba itt ebben a palotában, hiszen nézzétek meg, hogy milyen különleges módon van kidolgozva a fal. Olyan, mintha az óceánban lennél, hiszen ilyen kagylók vannak itt az ajtók, meg az ablakok felett. Itt már tényleg, hogyha az előzőben nem is, de itt már a tengerekben érezzük magunkat, hiszen
tengeri kagylókat mintáznak a díszítések. Nekem eddig a legérdekesebb és legcukibb részlet itt ezen a részen, illetve a palotában, ezek a teknős békák. Ezek nagyon tetszenek. És nekem személy szerint, és neked, Merci, melyik rész tetszik a legjobban? Nekem is ez. A felső rész annyira nem tetszett. A felső szint, mert az már túl díszített. Aha. Hát a barokra ugye ez de jellemző. viszont Ez is elég sokkal természetközelibb. Igen, csicsás, az biztos, de sokkal természetközelibb. És akkor a palota utolsó termébe érve kilépünk most majd a kertbe, és azt is megcsodáljuk. A kertnek az egyik legkülönlegesebb részéhez érkeztünk. Ez a szobor együttes, korallokból és kagylókból van kirakva, a tetején pedig egy unikornis szobor van, ami a nemesség és a tisztaság szimbóluma. Itt is egy páva. Nagyon szép. Szia! Ilyen szép hajdíszed van. Fueron tantos años, tanta tierra cruzando océanos. Megérkeztünk a szigetnek a végéhez, ott van az unikornis mögöttem, és észrevettük, hogy vannak allegorikus szobrok, ami különböző erényeket jelenítenek meg, mint például a szépség. Ízlések és pofonok, meg hát a vélemény is szubjektív, de szerintem nem véletlenül mondják ezt a szigetet a legszebb szigetnek. A legújabb komment valakitől, tőletek, közületek, hogy minek mondjuk el, hogy hol mennyien vannak, meg mi miért nem megyünk egy lakatlan szigetre. Na most ezzel is nektek szerettünk volna segíteni, meg ugye a szabadságok legalábbis számunkra nem mindig akkor vannak, amikor valahol holt szezon van, szóval csak a ti segítségetekre szerettünk volna lenni, és hogy miért nem megyünk lakatlan szigetre. Na, jelentem, most egy lakatlan szigeten vagyunk, és itt is rohadt sokan vannak. Akkor hova? Visszatérve nyáron mindenhol nagyon sokan vannak, de mivel mi szeretünk menni, mi szezonba is megyünk, hogy minél több mindent megmutathassunk nektek is, és ahol nincsenek sokan, az nyilván az északi-déli sarkkör, meg ahol hideg van Oroszország egyes területein. Most jöttünk el a 2-es számú kijárat mellett, hogyha ott mész ki a botanikus kertből, akkor ruhaüzleteket találsz ott, illetve étkezési lehetőségeket, de mi most igyekszünk, hogy elérjük a hajót. Ez pedig egy téli kert. De végül csak nem kerülhettük el a boltokat, meg az éttermeket, látod? Pedig az Isola Pescatori, azaz a halászoknak a szigete, ami az egyetlen állandóan lakott sziget a 3 sziget közül, ami megőrizte régi báját és tulajdonságait. Ezen a szigeten, hogyha megéheztek a 2 sziget után, akkor itt tudtok majd ebédelni vagy vacsorázni, attól függően, hogy mikor értek ide, hiszen itt rengeteg helyen kínálnak halételeket, és itt frissen fogják ki a tóból. Ez az egyetlen sziget a szigetek közül, ahol nem kell belépőt fizetni. Mindenfelé éttermek vannak, amerre csak a szem ellát. Nézzük meg, hogy mennyibe kerülnek a kaják. Egy főétel körülbelül 10 és 20 euró között mozog, attól függ, hogy mit eszel. A pizza pedig 12 eurótól kapható, szóval kicsit drágább, mint a városban volt. Lejöttünk teljesen a tópartjához, azért vannak itt szép kis csónakok. Ez például jól néz ki. Ez egy ilyen régi stílusú, de új. Elég jó, kellemes hőmérsékletű. Nem tudom pontosan megmondani hány fok, de körülbelül olyan 24 foknak érződik. Tetszenek itt a szigetek, ezek a kis hűvös utcák ebben a nyári forróságban is, és nézzétek meg, hogy ilyen belterei vannak az éttermeknek,
ide be tudsz jönni, tudsz venni nem csak italokat, hanem különböző tésztaféléket is, és hogyha megéhezel, akkor beülhetsz és fogyaszthatsz valami jó kis halfogást. Megjött a kukáshajó, ugye? Milyen érdekes, hogy itt nem kukásautó viszi el a szemetet, igaz? Ilyennel legutóbb mi Velencében találkoztunk, egy kicsit más formában, ugyanis az nagyobb hajó volt, de látjátok, hogy a szelektív hulladékgyűjtést így is meg lehet oldani, még ha egy szigeten van is. Megkérdezem, hogy Bavenóba mennek-e? Akkor elvihetnének akár minket is. If you wanna take it back to the 50s, maybe I'm not the guy for you. You're dying not to work, but work until you die, you know that's true. Have you thought it through? Cause you love to tell me what to do. Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go and get out, I'll make you regret it. Someone like you should worry about, maybe you're too upside down, and I'm not like you, I don't think that you get it. I don't wanna put on a smile, everybody expects me to. So you can keep your suit and your tie, gotta hope that it strangles you. Yeah, I do. Your pride said you don't need to impress the ones you hate, that's so up. Cause everything you own just ends up owning you. So dear society, you suck. Ma felfedeztük a Lago Maggiore 3 csodálatos szigetét, az Isola Bellát, az Isola Madrét és az Isola Pescatorit. Mind a 3-nak megvolt a saját különlegessége. Nem véletlen, hogy az Isola Bellát a világ egyik legszebb szigetének tartják, hiszen ott van a Borromeo palota, a csodás kertje és a freskók meg a festmények, amiket mutattunk nektek. Bátorítunk mindenkit, aki megteheti, hogy látogassatok el ezekre a szigetekre, és majd el tudjátok saját magatok dönteni, hogy nektek melyik sziget a kedvencetek, illetve hogy tényleg a legszebb szigete az Isola Bella. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, kolompoljatok, és írjatok nekünk kommentet, ha bármilyen fajta kérdésetek van. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok! Ciao.